K plusz F, a keddi frissesség. Tartalom az innovatív játékokhoz. Minden, ami újszerű, minden, ami kicsit más, mint a megszokott. Gazdasági, stratégiai, vagy akár hibrid játékok kedden az Endruk City Life-on. K plusz F, mert a világot a kísérletek viszik előre. Igen, a világot a kísérletek viszik előre, kellemes kedd délutánt kívánok mindenkinek. Régen volt már K plusz F tartalom a csatornán, akik újonnan iratkoztak fel a csatornára, amit ezúton is köszönök, vagy esetleg teljesen újonnan jöttek az Endruk City Life oldalára, azoknak elmondom, hogy a K plusz F a csatorna nem állandó tartalma, ez a keddi frissesség, amely olyan játékok bemutatását célozza, amelyek megvalósítása vagy eltér a megszokottól, vagy akár már a téma sem hétköznapi. Ilyennek gondolom a Power to People játékot is, amelyet a kreatív játékok kiadója a Critivo fémjelez. A játék nevéhez méltóan arról szól, hogy mindenki számára biztosítanunk kell az áramszolgáltatást. Mindezt olyan csavarokkal, valamint kihívásokkal, amelyek tartós és izgalmas szórakozást ígérnek számunkra. Tökéletes játék azokon a napokon, amikor nem akarsz nagyívű dolgokba, például egy egész város építésébe, vagy egy egész birodalom meghódításába kezdeni, csak ki szeretnél kapcsolódni. Persze, azért ezt a játékot is el lehet veszíteni, így ajánlott könnyebb fokozaton kezdeni az áram szolgáltatását. Tartsatok velem, és ha tetszik a játék, remélem, hogy ti is kipróbáljátok. Kezdjünk akkor egy új pályát, különböző lehetőségek vannak, van heti kihívás, van a sandbox mód, illetve van a kampányjáték. A csatornán az eddigi tartalmakban mindig a kampányjátékot részesítettem előnyben, így ez most sem lesz másképpen. Pár pályát már lejátszottam, könnyű, illetve közepes fokozaton. Vannak ezek az úgynevezett influence pontok, amelyeket nem kell elköltenünk, hanem ahogy összegyűlik 20, 30 vagy 40 influence pont, úgy lehet majd egyre jobb feltételeket teremteni az áramszolgáltatásban. Például most itt vagyunk 41 influence pontnál, a 40 influence pontnál értük már el azt, hogy lehessen ilyen mikro alállomásokat építeni, lehessen hőtárolót, illetve lehessen kombinált ciklusú gázüzemű erőműveket. Ha pedig elérjük az 50 influence pontot, akkor ezeket a technológiákat lehet majd automatikusan kioldani. Most jelen pillanatban ezzel a 40 influence ponttal ezek azok a pályák, amiket előzőleg már végigjátszottam. Én is könnyű fokozaton kezdtem, és aztán mentem át közepes fokozatra. Tehát ezzel a 40 influence ponttal most ezeket a térképeket lehet elérni. Én úgy gondolom, hogy most akkor Abuját, Nigéria fővárosát választanám. Ezt fogom a mai tartalomban bemutatni, ezt a pályát. 12 darab influence pontot kapunk abban az esetben, hogyha sikerül, de hogyha fölveszem nagyobb fokozatra, medium fokozatra, akkor már 14 influence pontot fogunk kapni, nehéz fokozaton pedig 15-öt, tehát az nem jelent akkora minőségi ugrást. Mit befolyásol a nehézségi fokozat? Ahogyan látni lehet, azt, hogy mennyi áramot fogyasztanak a lakosok, befolyásolja a bevételünket, könnyebb fokozaton könnyebben jön a bevétel, nehezebb fokozaton nehezebben. Befolyásolja a szélsebességét, itt a medium fokozat teremti meg leginkább a realisztikus feltételeket, befolyásolja azt, hogy milyen gyorsan növekednek a városok,
Ugye ez egyáltalán nem mindegy, mert ahogyan növekednek a városok, úgy lesz szükség egyre több energiára. Illetve befolyásolja azt is, hogy mennyi katasztrófával számolhatunk. Itt most néhány katasztrófa az, amivel számolhatunk. Itt vannak a különböző jellemzők, amelyek teljesen az adott pályára szabottak, tehát emiatt is egy elég változatos játékról van szó. Az első dolog, ami rögtön egy nehézség, hogy amennyiben 2 óráig áram nélkül maradnak a lakosok, akkor már boldogtalanok lesznek, és a lakosok boldogsága alapvető fontosságú a játék megnyerése, illetve elveszítése szempontjából. A másik az egy előny, mindenfajta hidroelektrikus és gáztüzelésű erőműre 20% kedvezményt fogunk kapni, neszeneket környezetszennyezés, illetve a megújuló energia is szerepet kap ebben a városban, illetve ezekben a városokban, mert több városnak kell majd az áramellátását megteremteni. Az első szélturbina és naperőmű 50%-kal többe kerül, hát ez viszont szintén egy hátrány. Maradjunk a stratégiai módnál, és akkor kezdhetjük is a játékot. Itt lehet látni azt, hogy hogyan fog alakulni majd az áramfogyasztás. Ez jelenti. Itt lehet látni azt, hogy hogyan fog alakulni a hőmérséklet, a szélsebesség, illetve a csapadék. Ez azt jelenti, hogy évközben meglehetősen csapadékos időszakra számolhatunk, kevesebb hőmérséklettel. Abuja már közel van az egyenlítő felé, tehát nem olyan nagy a hőingás 22 fok és 30 fok közötti, viszont akkor ez azt jelenti, hogy légkondicionálást azt használni fognak, de talán a 30 fok az még nem olyan durva. Itt augusztusban fog leesni a hőmérséklet leginkább. Kezdjünk is bele, és azt mondja, hogy márciussal kezdünk, tehát március hónappal, ezt emelte ki a játék nekünk. A lényeg tehát az, hogy 50 napon keresztül az elégedettséget 50% felett tartsuk. Amennyiben 50% alá esik az elégedettség, akkor automatikusan vége a játéknak. Azt előjáróban el kell mondanom, hogy nagyon csábító dolog időközönként fölpörgetni a játék sebességét, de más gazdasági szimulációkkal ellentétben ez nem biztos, hogy itt célra vezető, mert nagyon gyorsan változhat a helyzet. Kezdjünk Abujával, és most még ugye nem látunk más városokat a környéken, de ez idővel meg fog változni. 4 napon belül létre fog jönni a következő város. És egészen addig pauzálva van a játék, amíg le nem tesszük az első erőművet. Menjünk végig gyorsan a kezelőfelületen. Ismerős lehet már a City Skylines 2-ből, vagy akár majd a későbbiekben bemutatandó Workers and Resources Soviet Republic nevezetű játékból, hogy vannak nagy feszültségű vezetékek, és vannak kis feszültségű vezetékek. Ahogyan az ábra is mutatja, az erőműből jön az áram a nagy feszültségű vezetékeken keresztül, vagy akkumulátorban tároljuk a felesleget, vagy a transformátor állomás segítségével letranszformáljuk alacsonyabb feszültségre, és így fog tudni eljutni az épületek, a háztartások, illetve a vállalkozások számára.
Itt találhatóak az alállomások, ezek lényegében a transformátorok, az akkumulátorok, és itt található a lényeg, az energia, valamint van nekünk még 10 darab kutatási pontunk, amit el is fogunk tudni költeni, és ezek a kutatási pontok folyamatosan újra fognak termelődni. Ennyiféle fejlesztés közül választhatunk, amit az 50 nap alatt lehet, hogy mind ki sem fogunk tudni fejleszteni. 50 nap áll rendelkezésünkre, hogy ezt a játékot megnyerjük, illetve 50 nap után, amennyiben az 50 napig ki tudunk tartani, automatikusan megnyerjük a játékot. Ezt a fejlesztést még azért nem tudjuk kioldani, mert ezt csak akkor fogjuk tudni majd előhozni, hogyha legalább 2 darab város van a térképen. Ezt viszont, ami feketével van jelölve, már lehetséges. Egyrészről legyen a karbantartási ideje az erőműveknek, fele annyi, másrészről pedig az alállomások maximális kapacitáson tudnak működni hosszabb ideig, mielőtt felrobbannának. Ugyanis a City Skylines 2-höz hasonlóan itt is lesznek ezek az úgynevezett bottleneckek, amiket már bemutattam, tehát az, amikor áramtúlterhelés van, de itt ez egy picit bonyolultabb lesz, lévén, hogy az egész játék az áramszolgáltatásról szól. Ezt még ki tudjuk oldani, illetve még ezt a 2 is, illetve ezek közül csak az egyiket, akkor legyen ez a felfejlesztett generátorok, ami 5%-kal meg fogja növelni az összes erőműnek a kibocsátását. A többit pedig majd úgy fogjuk tudni elérni, hogy az idő múlásával kapjuk az újabb kutatási pontokat. Ezt pedig, hogyha jól tudom, nem is tudjuk befolyásolni. Kezdjük is akkor építeni az erőművet. 200 000 pénzünk van, és nem tanácsos nagyon egyszerű erőművekkel kezdeni, viszont nagyon drágával sem, mert hát a pénzünket azért nem lenne jó elkölteni. Mivel azt mondta, hogy van egy támogatás a gáztüzelésű erőművekre, ezért akkor ezzel kezdenék. Rögtön nagyon okos a játék, nem lehet ezt ide rakni, legközelebb ide tudom rakni. És az sem mindegy ám, hogy hová rakom, mert hogy minél hosszabban jut el az adott városhoz az energia, az áram, annál drágább lesz kiépíteni a hálózatot. Itt ez most közel van a bujához, de nem szabad róla elfeledkezni, hogy 4 nap múlva lesz majd egy újabb város, és ezt még nem tudjuk, hogy hol lesz. Úgyhogy én, itt már lehet látni, hogy ez nagyon drága lenne, ide rakom le. Puff, le is pottyant az erőmű, és akkor most kell nekem egy alállomás. Ebből sem feltétlenül a legolcsóbbat, szerintem ez a Basic Substation, ez jó lesz. Ugye vigyázni kell arra, hogy amíg itt mondjuk 10 000-be kerül egy alállomás, építhetem ezt mondjuk ide is, de itt már 28 000. Egészen egyszerűen azért is, mert messzebb van. Lerakom tehát az alállomást, és csak bízok benne, hogy jó irányba rakom le, fogom, összekötöm a nagy feszültségvezetékkel, ugye ez se 2 fillér, megvan, és akkor az alállomás ezt letranszformálja, és itt már akkor jöhet a kis feszültségű vezeték. Elvileg jó is lesz ez nekünk, és mindenhová behúzom
a kis feszültségű vezetéket. Még ide is. És elég gyorsan pörög az idő, már egyébként alapfokozaton is. És akkor most már így mindenki a meccset is megkapja, az áramot. Jó meleg is van, 32 fok, mondjuk itt a szobában is elég meleg van, talán nem annyi. És akkor ezzel az N gombbal lehet előre pörgetni a játékot a nap végéig. Ez most nem akkora probléma, míg az elején. 3342 volt a profitunk, illetve itt lehet látni, hogy összesen mennyi energiát fogyasztottak. És akkor mielőtt az új napba kezdenénk, azelőtt akkor én építenék is egy energia tárolására alkalmas épületet. Mondjuk úgy ide. És akkor így legalább tudunk valamennyit energiát tárolni. Közben meg kell építeni tovább a vezetéket, és akkor indulhatunk is tovább. Van 3 darab kutatási pontunk, azt el tudjuk költeni erre, hogy 25%-kal kevesebb energiát veszítsenek az alállomások. Lehet föl is gyorsítani a játékot, illetve hogyha az N gombot megnyomjuk, akkor rögtön automatikusan a nap végére fog pörgetődni a játék. Ezzel nagyon vigyázni kell, mert hogy menet közben is változhatnak a dolgok. Tehát néha lehet vadulni, de azért csak módjával ésszel. Közben már ez föl is töltődött teljesen, messze nem használjuk ki ennek a gázerőműnek a kapacitását, de ez majd változni fog. Utakat nem tudunk építeni, illetve lakásokat sem. Tehát ez a játék nem arról szól, itt nekünk csak idézőjelben az áram ellátásért kell felelni, mindent építhetünk, ami az árammal kapcsolatos, de a városok maguktól fognak terjeszkedni. Jelen pillanatban 99%-os az elégedettség, nem tudom, hogy ez az egy az miért nincsen meg, de hát ez legyen a legnagyobb bajunk. Pörgethetjük. Közben már épült egy új épület, és nekik egyébként az a problémájuk, hogy itt túlságosan közel van az alállomás, illetve az akkumulátor. 3469 volt a profitunk, illetve itt lehet látni, hogy mennyire érzik frusztrálónak azt, hogy a közelükben van-e az áramszolgáltató. Egy picit frusztrálónak érzik, azt nem mondom, hogy nem, a többivel egyelőre még rendben vagyunk. És egyelőre még 100%-ban gázüzemű az energia, amit biztosítunk. Az lehet, hogy műszakilag nem volt teljesen helyes megfogalmazás, ez a gázüzemű energia, de szerintem értitek, hogy miről van szó. Hoppá csak. Itt történt is egy probléma, szépen ez itten kiégett. Ezért mondtam, hogy vigyázni kell vele, mert ugye az a baj, hogy egyetlen egy szálon, egyetlen egy vezetéken keresztül kapja az energiát. Így azután kb. Az egész város áram nélkül maradt, ez rögtön meg is látszik az elégedettség visszaesésében. És ez még itt folytatódik, ezzel vigyázni kell. De most már visszafele
Megy szerencsére. Ezért mondtam, hogy nagyon csalóka a játék, mert van, amikor semmi nem történik, és aztán egyik pillanatról a másikra durvul be a dolog, mint például most is. Most el fog tartani egy ideig, amíg a 100%-ra visszakapaszkodunk. Én addig szerintem még építenék egy tárolót, de azt már egy picit távolabb. És akkor ezt is el lehet kezdeni tölteni. Valahol becsapott a villám, de szerencsére nem nálunk. Itt is lehet látni, hogy az alállomásnak is egyre nagyobb a kapacitás kihasználtsága, ami azt jelenti, hogy majd kelleni fog még egy alállomás valahova. Mert ugye, hogyha elérjük az 50-et, és ezt túlhajtjuk, akkor ez úgy, ahogy van, föl fog robbanni. Most egy jó kis 98%-ot tudunk ezzel produkálni, az teljesen jó, és következő nap már épül az új város. Majd létre fog jönni valahol, remélhetőleg a közelben. A napi szaldó kevesebb volt a profitunk, ez nem annyira jó. Nézzünk egy következő napot. És úgy látom, hogy nem is lehet ezt leállítani. Az para. Akkor gyorsan kell cselekedni, hogy biztosítani tudjuk a feltételeket. És akkor reggel 8, és hol is vagy te? Itt. Ez az ittasz. Már mehet is. Még szerintem be tudom kötni itt. Rögtön baromi sokba fog kerülni. Egyelőre most ez jó. Amit már csak utólag vettem észre, miután lejátszottam ezt a pályát, illetve miután befejeztem a videókészítést, hogy ittasig, egészen a város határáig nagy feszültségű vezetékeken kellett volna továbbítani az áramot, egészen egyszerűen azért, mert hogy a kis feszültségű vezetékhez képest a nagy feszültségű vezeték az körülbelül egy ilyen 5-szörös kapacitással rendelkezik. Hogyha ezt tudom, akkor sokkal kevesebb problémám lett volna a későbbiekben. Úgyhogy ezt most azért mondtam, hogy ti ne kövessétek el azt a hibát, mint én, hogy túlságosan hosszan szállítjátok az áramot kis feszültségű vezetékeken, mert szinte biztos, hogy ki fog sülni a dolog. Biztos, hogy kelleni fog majd még egy substation. Közben jöhet ez a kampány, ami kicsit növelni fogja az elégedettségét a lakosoknak. És lehet látni, hogy már 37 megawattot fogyasztanak, elkerülhetetlen lesz egy újabb alállomásnak az építése, hogy nehogy baj legyen. Akár egy ilyen micro substation is jó lenne, de szerintem maradok a basicnél egyelőre. És akkor innentől kezdve az van, hogy meg tudják osztani ezt, hogy mennyire használják ki a kapacitást. És majd valószínűleg itt még kell építeni egy pótlólagos részt ittasz számára is. Azt majd szerintem, hogyha bejöttek a pénzek. Ez nagyon fontos, hogy ne legyen túlterhelt a hálózat, mert akkor abból vagy vezetékszakadás lesz, vagy akár fel is robbanhat az adott létesítmény. 10 napon belül épül az új város. Majdnem 5000-es profitunk volt, ezt el is fogjuk most költeni. Ide behúzok egy alacsony feszültségű vezetéket, és akkor indulhat is a dolog. Én szerintem azért nem tudom pauzálni a játékot, mert strategic módba indítottam. Na mindegy, most már ezzel főzünk. Eddig még nem játszottam strategic módba, de majd kiderül, hogy mire megyünk vele. Így most nagyon kis kellemes a kapacitás kihasználtsága, és hogyha lenne még pénzünk, akkor még lehetne akkumulátort
építeni. Ennek akkor lesz majd jelentősége, amikor ezt elkezdik karban tartani, és akkor időlegesen ez le fog állni, és addig az ideig bizony az akkumulátorokból fognak élni majd a háztartások, illetve a vállalatok is. Picit lehet pörgetni. Úgy tűnik, hogy azért ettől függetlenül, hogy itt ez a másik alállomás rendesen megdolgoztatja. Közvetlenül bekötöm, akkor jobb lesz, mert ez eléggé veszélyes itt. Jó, viszont már 7000 volt a profitunk, ebből azért már jobban lehet majd építkezni, 99%-os elégedettség, lehet látni, hogy mi mennyit fogyasztott, a fix költségek, mennyibe került az energiának az előállítása, mennyibe került a vezetékek fenntartása, illetve ha van kölcsönünk, akkor mennyibe került a kölcsön visszafizetése, nyilván kamatokkal együtt. Ez nekünk nagyon jó lesz, mert $1 többet fognak fizetni megawattonként az ipari, illetve a kereskedelmi épületek. Úgyhogy növeljük csak a profitot. Egy könnyű fokozaton, hogyha játszol, akkor abszolút nincsen probléma a pénzzel. Tehát akkor bátran építhetsz minden erőművet, kipróbálhatod magad és így tovább, de közepes fokozaton azért már meg kell gondolni, hogy mit mire költesz, különösen azért, mert hogy lehetnek váratlan események is. Történt egy kis probléma az erőműben, méghozzá rohadt tojások szagát érezték, és ez azt eredményezi, hogy azt várhatjuk a gázerőműtől, hogy bizony le fog majd rodjanni, de még nem tudjuk, hogy mikor. Ha ezt várhatjuk, akkor ilyenkor érdemes lehet építeni egy pótlólagos erőművet. Na most mivel annyira sok pénzünk nincsen, ezért maradjunk egy ilyen dízelgenerátornál, lehet látni, hogy ez, mivel eléggé szennyező a környezet számára, ezért minél távolabb érdemes tenni a várostól. Mondjuk így ide. És akkor be is lehet kötni. Ennek majd lehet, hogy nem fog ártani egy tároló. Ez a 9B radius, ez jelenti, hogy mennyire utálják, hogyha mellettük található az adott létesítmény. Most akkor ez szépen lassan elkezd töltődni. Ne pazaroljunk, legyen elegendő áram. Ugyanis, hogyha ez valami miatt meghibásodik, akkor csak erre támaszkodhatunk. A dízelgenerátorra, illetve a tárolókapacitásra. És akkor most úgy tűnik, már számíthatunk is arra, hogy meg fog hibásodni a gázerőmű. Ez meg is történt. 48 órán keresztül probléma lesz vele. És pontosan ezért csökkentett kapacitással is áll a fogyasztók rendelkezésére, és ez 42 órán keresztül áll fenn ez az állapot, tehát ez azt fogja jelenteni, hogy este fele meg kell húzni majd a nadrágszíjat. Hogy áll itt az itásja? Közben kiterjed, de nem annyira, hogy ne érjen el odáig a vezeték. Nem baj, azért megépítem egy kicsit jobban. Mi történik, ha én ezt itt összekötöm? Kapacitás határon van, és itt is az a probléma, ugye utólag könnyen okos az ember, hogy több különböző kis feszültségű vezeték indul ki ebből az alállomásból, aminek következtében 30-at tud tárolni egy kis feszültségű vezeték, neki pedig 50 a kapacitása, tehát ha két vezeték fullra van, akkor már ez is fullra lesz, az alállomás is, úgyhogy
Itt valóban azt kellett volna csinálni, hogy meghosszabbítani, na nem Bicskéig, de Itaszig a nagy feszültségű vezetéket. Ki is terjedt a város. Egy klinika fog épülni, ami azért problémás, mert a klinika, hogyha áram nélkül marad, akkor az extra elégedetlenséget okoz a lakosság körében. Idáig még elér a vezeték, és itt pedig egy gyors étterem. A Meki beteszi a lábát Ittaszba. Volt olyan, egyébként hallottam ilyen rémtörténeteket, aztán vagy igaz, vagy nem, hogy valaki Egyiptomban evett a McDonald'sban, és hónapokra kórházba került, mert hogy a salátában olyan férgek voltak, ami nem volt túlságosan egészséges a delikvens gyomrának. Úgyhogy ezek szerint a McDonald'sba se lehet teljesen megbízni. Nem tudom, mondjuk ez az abuja Nigériában milyen lehet. Én kíváncsi lennék rá, meg érdeklődnék is Afrika iránt, de ugyanakkor félnék is a dologtól. 17 óráig van ez az erőmű meghibásodás. Hoppá. Ki is égtünk rendesen. Itt ezt gyorsan megjavítani, ne maradjatok áram nélkül, mert már lehet látni, hogy itt van probléma. Ez mind áram nélkül maradt, és hogyha jól látom, akkor itt is, igen, itt is bajok vannak, de ezt kijavítjuk, és viszonylag remélhetőleg akkor át tudjuk vészelni nagyobb presztízsveszteség nélkül. Idő egyébként, amit kijavítják, most már megvan, és még mindig jelzi, hogy valahol nincsen, de ez azért van, mert hogy itt nincsen behúzva a vezeték. Így most már jó. Valószínűleg egyébként erre fog tovább terjeszkedni Ittasz, úgyhogy nekünk is majd ezt kell szem előtt tartani. 2 óra, és helyrehozzák a gázerőművet, és Abuja polgármestere megdicsért, mert 97%-os elégedettséget, átlagos elégedettséget tudtam tartani. Na ez nagyon jó lesz, amennyiben áram nélkül marad bármilyen egészségügyi épület, így a klinika is, az nem fogja gyorsan negatívan befolyásolni a lakosság elégedettségét, úgyhogy akkor ez jöhet. Ez egy ilyen lassan felépülő játék, amely egyre összetettebbé válik. Most az jó kérdés, hogy 6 nap múlva, illetve most már csak 5 nap múlva hol lesz majd a következő város. Én azt gyanítom, hogy valahol itt, de ez csak megérzés, nem lehet tudni, mert teljesen random teszi le a játék az újabb és újabb városokat, és egy idő után egyre gyorsabban jönnek ezek. És akkor most jöhet egy karbantartás, 3 óráig teljesen szünetel az áramellátás. És most viszont ezt maxra sikerült járatni, és itt meg már lehet látni, hogy ahol itt... Jöjj! Most van gondunk, Houston. Itt meg már lehet látni, hogy ahol így villog, ott hamarosan probléma lesz. Építsünk még egy substation-t. Itt eléggé drága lenne. Itt meg nem annyira jó, itt meg a lakosságot befolyásolná. Hát, hogyha ide rakom, akkor viszont nagyon fölfele kell építkezni, de valószínűleg, hogy muszáj lesz mégiscsak ide rakni. 9000-be kerül ez így, és még itt is. De 11 000 profitunk volt szerencsére, és akkor így. Most a lakosságot sem befolyásolja, és elvileg
elvileg akkor most már meg tudnak osztozni. Remélhetőleg. Ezt meg itt javítsátok ki, de nagyon gyorsan. Éjfélkor szerencsére ebbe a strategic módba is pauzálja a játékot. De olyan nagyon nem nyeste meg mondjuk a népszerűségünket a dolog. Jó lenne, hogyha most ezt is töltenétek. Nézem, hogy kapcsolódik. Még ide építek egy ilyen vezetéket. Egyébként elég rondák ezek a városban. Vannak a játékban föld alatti vezetékek is, amelyet a lapáttal lehet előhívni, viszont 10-szer annyiba kerülnek. Igen, jól hallottátok, 10-szer annyiba, mint a rendes vezetékek, amire most semmifajta anyagi fedezet nincsen sajnos. Az is lehetséges, hogy ez nagyobb kapacitású, de a 10-szeres szorzót azt akkor is túlzásnak érzem, úgyhogy jó lenne szerintem, hogyha majd a későbbiekben ezt egy patch-sel módosítanák, kicsit olcsóbbak lennének a föld alatti vezetékek. Megint maxra hajtják, de mondjuk egyre többen is vannak. Városiasodik a buja, itt látszik, hogy ezek áram nélkül maradtak, és itt lehet látni azt is, hogy mekkora a kihasználtság. Ahol elkezd pirosan villogni, az már nekünk nem jó, mert abból előbb-utóbb szakadás lesz, amit ilyen robbanás formájában fog jelezni a játék. 11 000 a profit, és ugyan a hatékonyságunk nem egy acélos, viszont sokkal jobb helyen helyeztük el a lakosok szempontjából ezeket az erőműveket. Általában, hogyha ilyen 21-22 óráig nincsen probléma, akkor utána már csökkenni fog a fogyasztás, de mindig bejöhetnek váratlan helyzetek. Itt például ez egészen biztos, hogy sokat fog fogyasztani, ráadásul, mivel közel van az alállomáshoz, ezért az még az elégedettséget is fogja befolyásolni. Ezt föl lehet fejleszteni, el is jött az ideje, hogy fölfejlesszük, mert hogy akkor nem 50 megawattot tud kezelni, hanem 60 megawattot. 2000 pénzbe kerül mindösszesen, ez szerintem teljesen jó így. Már látszik, hogy mindjárt ez ki fog sülni, mert agyon van hajtva, szerencsétlen. Ugye azáltal, hogy felfejlesztettük, több áramot is tud továbbítani. Ez nem feltétlenül szerencsés. Most azt nézem, csak itt nem tudok túrónak se építkezni, pedig ez jó lenne. Még azt megpróbáljuk, hogy ezt itt így bekötjük, kis pókháló. Felépült itt egy gyár, közvetlen közelében mindennek is. Egyébként szerintem a játéknak a grafikája az alapvetően ilyen 90-es évek vége, 2000-es évek elejét idézi, tehát nem rossz, tulajdonképpen azt kell mondani, hogy aranyos. Tehát én egyébként egy ilyen városépítőt azt simán elfogadnék, sőt, egyébként azt mondom, hogy olyat is elfogadnék, ahol mondjuk a közlekedést kéne megszervezni egy ilyen egyre bővülő városban. Tök baró lenne. Ez például jó, 5%-kal csökkenti az áramfogyasztását a rezidentáloknak, de ezt majd csak akkor lehet kioldani, hogyha legalább 3 város van, az még 32 óra. Ez pedig, ez a legjobb, ez 25%-kal növeli minden egyes akkumulátornak a kapacitását, és ezt ráadásul automatikusan teszi meg, tehát nekem pénzembe se kerül, hogy mindezt kifejlesztem. Szerintem eljött az ideje, hogy ezt fölfejlesszük, többet tudjon termelni, és akkor körülbelül ennyivel is lehet majd ezt fölfejleszteni. A dízel generátoron azon még gondolkodom, az csak 2500 lenne,
Viszont így a NIMBY-je is megnövekedne. Na, ezt nagyon azt fogja meghatározni, hogy hova fog épülni az új város. 25 órán belül fog épülni, pontban 8 órakor. És ilyenkor nem pörgetném be a játékot. Karavua, kegyes volt velem a játék, mert ezt ide rakta, ami azért jó, mert itt már van egy dízelgenerátor, csak még egy probléma, na most aztán lehet majd. Tehát egyrészről ugye ide vagy kéne egy alállomás, vagy ezt ide be kell kötni, de valószínűleg, hogy inkább az lesz, hogy bekötöm. Jaj, na jó, tehát akkor egyrészt túlterhelődött a hálózat, ezt gyorsan kijavítjuk. Másrésztről pedig kell nagyon gyorsan egy alállomás. Mondjuk egy ilyen basic substation, ez ide kerülhet le, és jöhet is a low voltage. És így Karavua áramhoz fog jutni. Ez még nekünk nem elég, mert ezt ki kell javítani, meg ezt is ki kell javítani. Méghozzá lehetőleg gyorsabban. És azt látom egyébként, hogy ide is kéne egy másodlagos, mert most már ez az ITAS, ez akkora, hogy nem fogja bírni a vezeték. Még bele is csapott a villám. És itt tovább itt nagyon sokat. Itt már rendben vagyunk. 15. napot azért túléltük valahogy. De ez itt bottleneck. Tehát itt valószínűleg, hogy túl fog terhelődni a hálózat, ami egyáltalán nem jó. Gyors segélyként megpróbálom azt, hogy ide behúzok egy ilyet, meg egy ilyet. Ez egy kicsit pókhálós lesz, de lehet, hogy működni fog a dolog. Ameddig látszik a sárga fény, addig jó, addig kap áramot. 7 napon belül pedig épül az újabb város. És közben természetesen mindegyik város terjeszkedik, hát legjobban Abuja, de már ugye ez az ITAS is elkezdett fejlődni, illetve majd Karavua is növekedni fog. Van, amikor teljesen eseménytelenek a napok, az a jó. Van, amikor viszont nagyon gyorsan tudnak történni az események. Ez egy ilyen játék. És ezt itt pedig, ezt a dízelt, ezt már lehet is felfejleszteni. Kevés az áram, amit termel. Az a baj, hogy minthogyha teljesen ebből táplálkozna ez a Karavua. És azért aljas a dolog, mert hogy egyre nehezebbé válik, olyan értelemben, hogy egyre több minden helyen lehet probléma. De ez mondjuk érthető is, ahogy egyre nagyobb a hálózat, ugye nagy birtok, nagy gonddal jár, ahogyan a nagyanyám mondaná. Szóval ahogyan egyre nagyobb a hálózat, úgy egyre problémásabb a dolog. Ez lesz majd talán a következő, ami jó lesz nekünk. És itt ezt a dízelgenerátor problémát, ezt meg kéne oldani. Lehet, hogy építek még egy dízelgenerátort, és akkor az elvileg akár elég is lehet. Ez most itt 14 000 lenne, lerakjuk ezt így, és így talán akkor meg tudnak osztozni. Érdekes egyébként, hogy most meg ezt hajtja túl, de ezt a napot, ezt úgy tűnik, hogy simán vettük. Ez most nem kell, mert most szélenergiát azt nem használok. Érdekes, egyébként mindig használtam eddig, de most, hogyha nézem, akkor ez 60 000 lenne, és nem is nagyon acélos a kibocsátása. Szóval szélenergiát inkább könnyebb fokozaton, illetve ott, ahol ez jobban meg van támogatva.
Már látom a túlterheltség jeleit. Aha, itt. De még ugye ez mindig problémás, mert még mindig van itt egy. Dolog. Közben hol nincsen árama Itasnak? Ja, itt. És volt itt egyfajta túlterheltség, de abból szerencsére nem lett szakadás. 20 000 közelében van a profitunk, és akkor nézzük meg ezt. Na, ez nekünk nagyon kell. 10%-kal növeli az összes vezetéknek a kapacitását. Ez a bottleneckek megelőzése érdekében ez nagyon fontos. Különben, hogyha valaki volt már Afrikában, akkor írja meg kommentben, és az is jó, hogyha esetleg megírja, hogy milyen élményei voltak. Engem mondom, nagyon izgat ez a világ, hogy vajon milyen lehet, de kicsit félek is tőle, nem is csak kicsit. Azért nem mentem eddig, bár volt arról szó, hogy az utazós barátnémmel elmegyünk majd 2026-ba Dél-Afrikába. Nekem ez egy nagy vágyam lenne, mert én Wilbur Smith regényeken nőttem föl, és most függetlenül attól, hogy Wilbur Smith regényei a mai szemmel nézve a legkevésbé sem számítanak polkorrektnek, de az, hogy lássam a Táblahegyet, Johannesburgot, Cape Townt, és így tovább, az egy nagy vágyam lenne. De hát ugye ilyen országba csak szervezett úttal menne az ember, mert baromi veszélyes tud lenni. Közben ez itt átépült. Jönnek az egyre nagyobb épületek, amik azt jelentik, hogy egyre több energiát fognak igényelni. Gondolkozok is egy új erőműnek az építésén, meg az is lehet, hogy kölcsönt fogok fölvenni. Hát igen, ugye itt van ez a jó kis széntüzelésű erőmű, aminek brutál termelése van, viszont brutál szennyezése is, mert a NIMBY-e, ez a rádiusza, ez 32 kocka. 19. nap, és pipa, 20 000-es profit. Megvárnám azt, amíg megépül az új város. Itt ez tuti ki fog sülni, előbb-utóbb. Nem is pörgetem be akkor a játékot. Már látszanak is a problémák, hogy itt ma javítani kell. Ilyenkor ezzel nagyon nem tudsz mit csinálni, mert itt már nem tudok alternatív utat építeni, ha csak nem erre, de már késő. Nem baj, javítsátok gyorsan ki. Egyébként majd ezt is lehet fejleszteni, közben meg akkor ez terhelődött túl, természetesen. Itt Abuja központjában már nagyon meleg a helyzet. Az a szerencse egyébként, hogy a játék mindent kijelez, úgy konkrétan. És azt hiszem, hogy most jött el az ideje annak, hogy akkor egy új erőművet hozzunk létre, de még megvárnám, hogy bejöjjön a pénz. Különösen azért, mert mindjárt csökkenni fog a fogyasztás. Még azért egyet kisütött, annak rendje és módja szerint egy jó után. Igen. Mondom, mindjárt csökkenni fog a fogyasztás. És akkor lehet ide egy új erőművet fölhúzni. Lehet, hogy ez is gáztüzelésű lesz, de lehet, hogy megpróbálkozom a szénnel. Csak akkor minél messzebb. 25 000-es a profit, az jó. És akkor nézzük. Tehát, ezek a lehetőségek. Ezek már nagyon drágák. Jelen pillanatban még. Viszont ezek nagyon tiszták lennének. De most maradjunk akkor ennél, így ekkora nagy a rádiusza, és ráadásul az a probléma, hogy ennek még vízre is szüksége van. Ami akkor azt jelenti, hogy vagy ide teszem, ez rögtön azt jelentené, hogy ez brutál messze kell, hogy
menjen. Tehát ez nagy fenntartási költségeket eredményezne egyértelműen. Ez 23 megawattot termelne, az lótüdő. Ezeket meg csak ide lehet helyezni, nincs is rá elég pénzem. Úgyhogy akkor marad a gáztüzelésű erőmű, de úgy tűnik, hogy ezt is vízbázisra kell építeni. Annyival jobb a helyzet, hogy ennek a rádiusza az kisebb. A NIMBY-je. Ami azt jelenti, hogy akkor, bár ezzel is ki fogom költekezni magam, de ide lehet ezt építeni, és még annyit fogok megtenni, hogy a transformátortól ide beépítek egy pótlólagos vezetéket. Mert akkor elképzelhető, hogy nem fogja annyira túlterhelni a hálózatot. Legalábbis ebben reménykedem. Most ezzel jól kiköltekeztük magunkat, és ráadásul itt még ő ennek nem is örült, de elvileg most már akár innét is tudjuk biztosítani az áramot. Ennek ellenére tök érdekes, hogy még mindig csak ezt használják, és hogy miért, azt nem tudom. Mindenesetre áramunk az lesz elég, de a vezetékszakadásokkal azokkal számolni kell. És most már mind a kettő substationnál vannak problémák. Erről meg nem is beszélve, ezt is túlhajtották. Mennyi áramot fogyasztotok ti? Karulva közelében pedig a Basic Substation az közel van a max kapacitásához. Megügy ki gyorsan. Még egyelőre nekem az nem világos, hogy innét miért nem tud. Mi nem tervel ez? Egy pillanatra. Lehet, hogy azért nem, mert hogy ezt erről is be kell kötni. Csak akkor így meg ehhez nem férek hozzá, ez így nem jó. Ez így nagyon nem jó, akkor tegyünk rendet ebbe a pókhálóba. Az a szerencsé, hogy visszakapjuk a pénzünket. Még az is lehet, hogy inkább azt mondanám, mi történne, hogyha ezt így lerombolnám, akkor visszakapnék egy csomó pénzt. Jó, akkor romboljuk le, akkor visszamiatjánk, ugyanis van. Most van akkor pénzünk, ezt itt bekötöm, és kéne még egy alállomás, még bajok lesznek. Lehet, hogy fölkapunk akkor egy kölcsönt, és építek akkor valami rendesebbet, mert ez így nem lesz jó. Többe kerül a leves, mint a hús, ahogy ki kell javítani, és ráadásul, mivel ide épült, én szerintem a következő majd ide fog épülni, jó, menjünk akkor át valami környezetbarátabb irányba. Ez a biomassa, ez akár jó is lehetne, de ehhez is víz kell. Mihez nem kell víz? Aha, ehhez nem kell víz. A fotovoltaikus erőműhöz, és ennek nagyon pici a NIMBY-je. Na jó, akkor nézzük meg ezt a kölcsönt. Itt van. 9600-at kéne visszafizetnünk naponta, ha 80 000 veszünk föl, és 12 000, ha 120 000, 12 napig nyögnénk ezt a kölcsönt. Hát... Na várjunk, tehát van 57 000, és volt profitként 29 000. Ha ebből levonok 9 000-et, az nagyjából 20 000, azzal még úgy el tudunk lenni. És akkor ide kéne egy ilyen fotovoltaikus erőmű,
amihez viszont substation is kell. Fotovoltaikus erőmű, substation. Kicsit közelebb, hogy ne legyen ezzel probléma. Nagy kapacitás, kis kapacitás. És ezek ki is költekeztük magunkat, de nagyon remélem, hogy most már akkor innét is tudunk majd energiát termelni, de ez csak akkor, hogyha majd lesz napsütés. Úgy is van, jó. Ez jó. És majd még egy tároló is lehet. Rögtön a kis édes már be is ütemezte ezt magának, hogy majd itt vezetékszakadás lesz, és lehet, hogy tényleg lesz, de ha csak itt lesz, az még mindig jobb. Ott van-e? Ráadásul a nagy vezetéknél szakadt el valami, és itt mind. Még ennek ellenére is. Jaj, de nagyon jó. A marsjáró miatt $2 többe fog kerülni megawattonként az energia előállítása. Hát igen, mert közben 59-re növekedett a dolog. 22 000 pénzt kaptunk. Ráadásul rá se tudok kattintani a dologra. És itt is brutál nagy problémák vannak, de ezen talán tudunk segíteni azzal, hogyha kapnak még egy vezetéket, illetve itt is nagy valószínűséggel a még egy vezeték lesz az irányadó. Az egyetlen dolog, amit nem értek, hogy ezt a substation-t miért alig használják. Ez számomra rejtély, hogy miért innét kell mindent venni. Mert én értem, hogy az a rövidebb, de hát ezzel megszivatják magukat. De ha vannak itt közöttünk fizikusok, villamosmérnökök, akkor mondják majd. 25%-kal olcsóbb lesz azoknak az akkumulátoroknak az ára, amelyek nem a flywheel és nem a lítium-ion erőművek. Ez alapvetően nem kéne, de azért kell mégiscsak, mert utána viszont ez a 25%-kal kevesebb ideig tart, a vezetékeknek a javítása, ez viszont kell. És milyen óriási lett már ez az abuja, ilyen 17 vagy 18-szor indult, és ahhoz képest már mekkora nagy batár lett. Óvatosan fogom csak bepörgetni, itt már jelzi is, hogy túlterhelés van, ittasban. Igazából az nem segít azon, hogy odaépítek, ide kellett volna, így. A dízel generátoroknak nagyobb a fenntartási költsége 66 órán keresztül. Mondjuk ez a dízel generátor, ez nem egy nagy valami, azt hiszem 15 000 lenne fejleszteni. Ahhoz még talán várnék egy picit. Ez pedig 2000, ez viszont már mehet, mert eléggé kapacitás határon volt. Na most már ezt is szépen használják. Ennek megfelelően itt tuti számíthatunk egy vezetékszakadásra. Kifejezetten ijesztő a hangja egyébként, amikor elszakad. Még annak ellenére is, hogy 99%-os az elégedettség. És csak egy nap alatt 3-mal bővült ez az abuja.
5 nap, és épül az új város, 24. napnál vagyunk még csak, tehát még nem vagyunk a felénél a játéknak, és már mennyi probléma. Pörögjön. Mondtam volna, hogy 1-2 vezetékszakadással megúsztuk a mai napot, de ez nem 1-2. És ilyenkor szépen javítani, javítani, javítani. És itt Glopokába is még probléma van. A profit viszont szépen növekszik. Jó, hát mondjuk zabálják is az áramot, mint az állat. És már egyre több helyen van valami megoldandó probléma. Ahogyan ugye megy egyre feljebb a hőmérséklet, úgy lehet számolni ezekkel a szakadásokkal. És ezeket nyilván minél gyorsabban kell kijavítani. Úgyhogy ilyenkor 1, 2, 3, 4 mutató új ügyes légy. Azt nem tudom, hogy hány nap van még vissza a kölcsönből, de gyanítom, hogy már csak olyan 4-5 nap, ami azt jelenti, hogy utána majd tudunk újabb kölcsönt fölvenni, de lehet, hogy nem is lesz rá szükség, mert hogy anyagilag egyre jobban állunk. Azt jelenti, hogy talán egy újabb alállomást is lehetne majd betolni. Jó, ezt már javítják, és indulhat tovább a buli. Itt a színháznak nincsen áram. Hát igen, ugye ez jó lenne, csak most már nappal éjszaka is problémák vannak. 3 nap, és jön a következő város. Az a szerencse, hogy azért annyira sűrűn van az elektromos hálózat, hogyha egy helyen kicsapja, akkor az még nem feltétlenül okozza azt, hogy probléma legyen, hogy az ott áram nélkül maradjon. És akkor szerintem ezzel mindent megmutattam, amit ebből a játékból meg lehetett mutatni. Láthatjátok, hogy nem is olyan chilles dolog ez az áramszolgáltatás, elég sok probléma van, és miután a hálózat még nagyobb lesz a későbbiekben, ezért ezek a problémák csak fokozódnak, sokasodnak. Az 50. napig nagyjából olyan 2,5 óra, 3 óra játék után lehet eljutni, és addigra viszont már brutál mennyiségű energia kell, és nagyon sok város lesz, tehát ember legyen a talpán, aki tudja állni a sarat. Én ezzel megköszönöm a mai napi szíves figyelmeteket, ez volt a Power to People-nek a bemutatása, remélem, hogy kipróbáljátok ezt a jó kis játékot, és hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes napot kívánok, sziasztok! Ez volt a mai keddi frissesség. Ha tetszett ez a tartalom, ne feledkezz el feliratkozni a csatornára. Köszönöm a figyelmedet!